Jó, hát akkor kezdődjék a harc! Franciaország, Anglia, angol játékos előre vagy, hogy hátrálnak is visszahozott a francia vonalat mögé, de ugye egyelőre vonal van, középen az angolok áttörtek, hogy mindig a probléma ezzel hátrálnak tudják a letámadni a francia játékosnak, és a franciák nem orvosolják ezt a problémát. Az angol játékos mindig szerepelni, tehát üzdülítve küzdeni, és mondva a franciák az egyik között van egy elesett angol, még egy angol a földön. Nagyon szépen tartjátok a franciák korán elejénél, és a felső sorokban jól látom 4 francia fog, 2 angol érkezett, 4 francia az egyenlőség jegyével. Innentől kezdve jön a húzzavalai az állóképesség problémája, hogy ki tud tovább szakmagadni. Próbálnak neki után a játékot egyre jelenleg szeretnék nyerni, áttakasztani az ellenfélt megtudni, azzal a húzva földnek visszavítani. Általában ez a sikerős fognak járni. Közvetlenül az indul előtt egy angol játék, a 29-ben a 12-es szépítenie kell mindenképpen a döntetlen rajta hát! Kezdődjék a második menet! Szépen megint fölvonul mindekét csapat, ismét terjék a vonalat, az elővalás szerepét. Középen Szellősen, meglátjuk, hogy melyik csapatják a csapat, hogy megkívánják. Bírva ismételni magát a történelem a különböző menetes így alakul, hogy az angolok előre nyújtottak, úgy próbálták a franciákat elvarálni, és akkor nem tudták, hogy a tartalma a kékek, de most hát meglátjuk, hogy ez másképp alakul. Egyelőre még úgy látom, hogy angolok gyűlhetnek inkább a földön. Francia futójátékos jön be hátra, körülnéz kinek van neki, és bum! Aztán ez egy öngyilkos akció volt. De a látvány szerintem megérte, akkor mögötte meg a másik francia saját lábában esett. Ez Szelavi. Ott van a sarkon, van kezdve belassul már közben. Itt az egyik játékos fogja a másikat, és próbálják olyan pozícióba húzni az ellenfelet, hogy leessen a földre. Talán közepén alakult egy boxmatch, egyik angol száfegyverrel hátba verte jól a francia játékos, majd jött egy angol, aki pedig adott egy mesés, ökölpajzsot a franciára. Még egy újabb francia, még egy újabb angol, és át akarja dobni az elesett angolon a francia játékos, aki lent is marad, a bírók úgy döntenek, hogy ez így rendjén van. Ez a halott ember taktika, minél többen reflexelnek, hátra elesik bennük az ellenfél. És akkor maradnak a sarkolban, ez a parán közében a küzdelem. Itt a hozzánk közelebbi bal oldali sarkon kifordult a francia játékos. Nézzük az angol, hol tudnak beavatkozni. És a külső sarokban szárfegyver nyíllel próbál lehúzni egy angolt, de igazából nincs hova. Mindenki rúgos, aki ér, az angol játékos fut, kocog cserepegyverért. Kisfejszére esik a választása, lássuk, hogyan tud vele dolgozni. Hoppa, francia egy toblórugással megállította, jaj, de szép volt, francia játékos a földön. Bírók gyorsan indik, hogy kezdenek el számolni, de egyelőre elég kiegyenlítetlen tűnik a dolog. Talán itt az angolok lennének többen, de ez egyáltalán nem biztos. Nézzük, történik-e valami. Nagyon számol a főbíró. És francia játékos a földön. Felszabaduló angolok nézik, hogy hasznosságokat, hogy bent a sarokban 3 angol
győzölve egy franciát, aki le is ment. Ott van térden. Stop fighting! Stop fighting! Egyértelmű angol többlet. Ez kérem szépen döntetlen. Nézzünk el! Who will make the win? Hát akkor, mint eddig kétszer, ugyanúgy indul a harmadik menet is. Talán egy kicsit kevesebb lelkesedéssel, mert már fáradnak a legények. Britek áttörtek a francia vonalon, két részre szakadt a vonal, felső-alsó részben, de nem ülekedés, középen esetleg egy átfutás, amit a rendben hátának a játékosok. Talán sarkában pedig már két francia fog egy angolt, próbálják a földre lekényszeríteni, és egyébként eddig úgy látom, mintha több angol lenne a földön, de ugyanaz a lényegről lehet számítani. Egyelőre a nagy hidegedés azért, a baloldali sarokban szárfegyveres, nagyon megnyomta az angol. Felső balán oldalnál folynak az angolok, egyre többen maradnak állva a franciák. Egyszer angolnak mindjárt lenyomja a két francia, és jönnek a szárfegyveresek ide elé. Angol szárfegyveres. Ezek a talán közepénél jól adnak a franciák a hátára. A jobb oldalon 4 francia, 2 angol ellen. És érkezik a francia felmentő sereg, neki bum, és egy angol eltérítette. De az angol rossz pozícióban van, mindjárt benyomják.